So we should look for such a devotee who actually can please and can satisfy the Lord. Keresnünk kell az ilyen baktákat, akik elégedetté tudják tenni az Urat. We should be eager to take the position of becoming the servant of the servant of the servant of the devotee. Anyone who can please the Lord, let me become their servant. Mohók el kell válnunk, hogy a szolgájuk szolgájának a szolgája legyünk. Bárki, aki elégedetté tudja tenni az Urat, hadd legyek az ő szolgája. One of the previous acharyas, he was giving an example that if one looks off in the distance and sees a very high mountain peak, Az egyik előző ácsárja mondta, hogy valaki lát messziről egy magas hegycsúcsot, like Mount Everest. Mint a Mount Everest. If you look off in the distance and you see Mount Everest, mintha messziről látod a Mount Everestet, but if you come closer and closer, you'll see that there are many subordinate peaks to Mount Everest. De hogyha közelebb mész, akkor látod, hogy van nagyon sok alárendelt csúcs a Mount Everesten. But when you come closer, you can see them, but from a distance you cannot see. És közelről látod őket, de messziről nem. So he gives the example similarly. Krishna, he is also surrounded by his devotees. Hasonlóan mondja, hogy Krishna, őt a baktái veszik körül. If we think, yes, it's just Krishna, that's it. Hogyha úgy gondoljuk, hogy igen, ez Krishna és ennyi. And we think, yes, I'm close, it's just me and Krishna, I can please Krishna. És akkor gondoljuk, hogy igen, csak én vagyok és Krishna, én elégedetté tudom tenni Krishnát. No, but that means I'm far away. De ez azt jelenti, hogy messze vagyok. I'm not close. Nem vagyok közel. I'm very far because that's all I can see. Nagyon messze vagyok, mert ez minden, amit látok. But if we want to get close to Krishna, the only way we can get close to Krishna is by his devotees. De ha közel akarunk kerülni Krishnához, annak az egyetlen módja a baktáin keresztül van. Because Krishna is always surrounded by his devotees. Mert Krishnát mindig a baktái veszik körül. He's always with his devotees. He's always satisfying his devotees. So how can we think we can get close to Krishna without satisfying his devotees? Ő mindig a baktáival van, és mindig őket teszi elégedetté. Szóval hogy gondolhatjuk azt, hogy közel kerülhetünk hozzá, ha nem tesszük elégedetté a baktáit? So this is the position of a devotee. He's actually very eager to serve those who can please the Lord. Ez egy baktának a helyzete, hogy nagyon mohó szolgálni azokat, akik elégedetté tudják tenni az Urat. Or who can please those who are pleasing those who are serving the Lord. Vagy pedig, ha elégedetté tudja tenni azokat, akik elégedetté teszik azokat, akik szolgálják az Urat. Or who can please those who are pleasing those who are pleasing those who are serving the Lord. Vagy hogyha elégedetté tudja tenni azokat, akik elégedetté teszik azokat, akik elégedetté teszik azokat, akik szolgálják az Urat. Because you don't lose. Mert nem veszítesz. You never lose. Soha nem veszítesz. It's a perfect formula for success. Ez a siker tökéletes formulája. We should not think I can please Krishna. Nem szabad azt gondoljuk, hogy én elégedetté tudom tenni Krishnát. How can I Krishnát. please Krishna? Hogy tudom elégedetté tenni Krishnát? But when you see others, how they actually do so many wonderful things, and the Lord is bestowing so much mercy and getting so much mercy and receiving so much mercy, then we become pleased and we should want to serve them. Hogyha látjuk, hogy mások képesek valamilyen szolgálatot végezni, és az Úr annyi kegyet ad nekik, akkor elégedettek kell, hogy legyünk, és akarjuk őket szolgálni. Then we get mercy. Akkor mi is kapunk kegyet. Mercy comes, that's how it flows. Jön a kegy, így folyik. Prabhupada gives the example that if you touch an electrical wire, and if it's connected, then if you touch it, the electricity will come through. Prabhupád adja azt a példát, hogyha megérintesz egy elektromos vezetéket, és az kapcsolva van, akkor az átjön rajta az elektromosság. If it's connected to the powerhouse, then the electric current will come through. Hogyha kapcsolódik az áramfejlesztőhöz, akkor át fog rajta jönni az elektromos áram. So if we see somebody who's actually connected, hogyha látunk valakit, aki igazából kapcsolódik, we serve them, then the current will come through. Akkor szolgáljuk őket, és át fog jönni az áram. The mercy will come through. Át fog jönni a kegy. In this way, there's so much room for everyone to please the Lord, to please the devotees of the Lord.
Ilyen módon annyi hely van mindenki számára, hogy elégedetté tegye az Urat és az Úr baktáit. Everyone has an opportunity to obtain this mercy by becoming a servant of the servant of the servant of the Lord. Mindenkinek lehetősége van, hogy megkapja ezt a kegyet azáltal, hogy az Úr szolgájának a szolgájává válik. So I was asked to speak about becoming the servant of Krishna. What was it? The servant of Krishna's devotees. Megkértek, hogy beszéljek arról, hogy Krishna baktáinak hogyan váljunk a szolgájává. I was actually going to read something, but I never got to it. Igazából fel akartam valamit olvasni, de nem jutottam hozzá. It's quite heavy, actually. Igazából elég kemény. It was something that maybe it was 2 weeks ago. I was reading from Amrita Vani, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's instructions. Ez egy dolog volt, amit az Amrita Vániból olvastam 2 hete, ami Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur utasításait tartalmazza. And I was seeing in so many of these instructions how, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur actually gave so much energy also to explain what is not devotional service. És ebből láttam, hogy Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur annyi energiát fektetett abba is, hogy azt elmagyarázza, hogy mi nem odaadó szolgálat. And in this particular reference, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati was talking about the nature of anger and the nature of envy. És ebben a bizonyos utalásban Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a dű és az irítségnek a természetéről beszélt. He was talking about how one should actually display anger towards those who are envious of devotees. És arról beszél, hogy igazából az embernek hogyan kell haragot mutatnia azok felé, akik irigyek a baktákra. This is a limb of devotional service. És ez az odaadó szolgálatnak egy ága. It doesn't speak about here. He's probably referring to was it Prema Bhakta Chandrika, which Narottam Das Thakur describes about lust, anger and greed. De itt nem arról beszél, amire Narottam Das Thakur utal a kétű mohóságról a Prema Bhakti Chandrikában. The 6 enemies of the mind. Ugye ezek az elme 6 ellensége. And he said 5 of them they can be actually employed in service to the Lord. Mondja, hogy 5 ezek közül lefoglalható az Úr szolgálatában. Last Ezekre utal. I will